évet értékelünk Kozma Mihállyal, az MLS Futsal Bizottságának elnökével. Jó napot kívánok! Jó napot kell! És mindenek előtt mi az, amire a legbüszkébb a 2019-es évből? Talán a legsikeresebb dolog az, hogy beindulhatott ez a magazinműsor, ugyanis így lehetőség kínálkozik arra, hogy a nézők kívülről, belülről megismerhessék ezt a futsal játékot, illetve a csapatok megmutathatják magukat, a játékosok hiúsága pedig megkapja a lehetőséget, hogy hétről hétre megmutathassák, hogy mit is tudnak valójában, és talán még szponzorokat is találnak maguknak a klubok. De akkor kaptak visszajelzést a játékosoktól, hogy ez fontos? Igen, nagyon élvezik. Értem. Ha pedig a szakmát nézzük, akkor mi az, amit fontosnak tart kiemelni ebből az évből? A legfontosabb dolog az, amit 20 éve terveztünk, de most jött el az idő, hogy ezt megcsináljuk. Ez pedig a kispálya és a nagypálya elválasztása. Ez egy forradalmi lépés volt számunkra, hiszen mindig a nagypályából merítkeztünk, és ez behatárolta a lehetőségeinket is. Most nagyon sokat várunk ettől szakmai szempontból és minőségjavulást, mert úgy gondoljuk, hogy innentől kezdve, hogy nem játszhatnak nagypályán a játékosok, csak a futsalra tudnak koncentrálni, sokkal többet tudnak edzeni, főleg az élcsapatoknál lényeges ez, és sokkal jobb minőségű játékosokat tudnak majd a válogatottnak adni, akik ott a válogatottban majd bizonyíthatják rá termettségüket. Én úgy gondolom, hogy a klubok részéről nem érkezett ellenállás, ami meglepett először engem, de ezek szerint azt mutatja, hogy eljött az idő ennek a változtatásnak a meghozatalára, így hát azt kell mondanom, hogy jókor, jó pillanatban léptük meg, és sokat várunk tőle. Ha már klubok és élcsapatok, akkor még a 2019-es naptári évre esik az előző bajnoki idény hajrája és az emlékezetes bajnoki döntő. Elégedett volt a végjátékkal, hogyha a színvonalat nézzük és a körülményeket? Igen, tulajdonképpen a nézők is jól szórakoztak, és ez a lényeg ennek a játéknak, hogy azért ne felejtsük el, ez egy játék, nem kell ezt nagyon szakmázni. Amíg élvezi a néző, élvezik a játékosok, akkor abból csak jó dolog jöhet ki. Azt azonban hiányolom, hogy a külföldi játékosok aránytalanul többet játszottak ebben a döntőben is, mint a magyar kiváló játékosok, akár válogatott szintű játékosok is. Nem tudom, miért bíznak a külföldi edzők jobban a külföldiekbe, de egy tény, hogy ez lehet gátja is majd a fejlődésünknek. Ezen változtatni kell. Viszont változtattak az új bajnoki idényben, a most futó bajnoki idényben, más lett a lebonyolítás, újra majd az alapszakasz után felső-alsóház. Miért ezt támogatták ezúttal? Szeretnénk a végsőkig kiélezni a küzdelmeket, és a nézők is jól szórakozzanak. Most már, hogy magazinműsor is van, így hát az országvilág láthatja ezeket a meccseket. És a bajnoki címért mindig éles harc volt. Ugyanakkor a másik része, a mezőnynek a hátsó fele, az megnyugodhatott, mert megvolt a kieső nagyjából. Most azonban az utolsó pillanatig harc van a kiesés ellen is, így hát még izgalmasabb az egész, és megfelelő meccsszámot tudunk produkálni vele. A klubszezonról beszélgettünk, és a magyar élvonalról, de volt egy fontos nemzetközi esemény is, hiszen a Berettyó BS lejtező csoportkört rendezhetett. Ugyan nem sikerült a magyar bajnoknak pontot szereznie, de hát neves játékosok, szakemberek érkeztek ide, és ki is használták az alkalmat, hiszen volt egy mesterkurzus. Óriási ünnepe volt ez a magyar futsalnak, hogy világsztár csapatok és világsztár edzők érkezhettek a kisvárosba. És hát a házigazdáknak legyen mondva, hogy nagyon szépen megszervezték ezt az egészet, zökkenőmentesen sikerült megcsinálniuk, és a játékosok is nagyon jó színvonalon játszottak. Kihasználtuk persze azt, hogy ennyi külföldi edző eljött, és egy mesterkurzust csináltunk ott Berettyóújfaluba, és ennek a megkoronázásaképpen el tudtuk hívni Spanyolországból a világ legeredményesebb futsal edzőjét, aki két világbajnoki címmel és több Európa bajnoki címmel is büszkélkedik. Azon kívül a Real Madridnak volt nagypályán az utánpótlás igazgatója,
a téma pontosan az volt, hogy a nagypálya és a kispálya hogyan fér meg egymással, mit tud segíteni a futsal a nagypályás képzésnek, miért vitték éppen a futsal edzőt oda Real Madridhoz, mert Magyarországon most ez a legnagyobb gond, hogy el kell fogadtatnunk a nagypályásokkal ezt a játékot, és ebben nagyon sokat segített nekünk Lozano. Térjünk át a válogatottakra, hiszen a férfi nemzeti csapatunk világbajnoki selejtezőket játszott. Nem sokon múlt, hogy tovább jusson a csapat az elitkörbe, így viszont hát ez végül nem sikerült. Hogy tud visszatekinteni a válogatott évére, most még maradva a férfinél? Ha a válogatott összes mérkőzését nézem, akkor azt mutatja, hogy bárkivel partiba vagyunk, akár a világ legjobb csapataival is, ám mindig egy gólon múlik talán, vagy két gólon múlik a dolog, néhány forduló pontot tudunk elveszíteni. Egy picivel több kellene, és átlépjük a saját árnyékunkat. Most talán azzal, hogy a futsalt és a nagypályát elválasztjuk, talán ez megjön. Talán az, hogy most pszichológus segíti már a játékosokat, talán ez is fog segíteni abban, hogy ezt meg tudjuk tenni. A siker és a sikertelenség között nagyon vékony a határvonal, mindössze 5 centi, ezt úgy hívják, hogy gólvonal. Ezt kell nekünk most átlépni, ezt az 5 centit ahhoz, hogy mi sikeresek lehessünk. A világbajnoki, vagy az Európa-bajnoki selejtezőn pedig, ha úgy játszunk, mint most az oroszok ellen, akkor én biztos vagyok benne, hogy tovább fogunk jutni. Bár ugye Litvánia nem érdemtelenül kapta a rendezés jogát, biztos jó csapatuk van. És a törökökkel viszont már küzdöttünk, és nagyon megszenvedtünk ellenük, talán ki is kaptunk. Az északírekről kevesebbet tudunk, de ők sem azt az ívelgetős angol focit játsszák már, amiből nem lehet futsalt játszani. Csak egy rövid gondolat még a női válogatott kapcsán, hiszen nekik nem volt tétmérkőzésük, de pályán volt a női válogatott. Igen, örülök neki, hogy sikerült újraélesztenünk a női futsalt, és most jó kezekben van, és reméljük, hogy a következő bajnok, vagy a következő tétmérkőzésen sikeresek lesznek. Nagyon szépen köszönjük, hogy elfogadta a meghívásunkat, és boldog új évet, futsal sikerekben gazdag új évet kívánok majd, jó munkát!